Üdvözöljük webáruházunkban! Ebben a rövid videóban megmutatjuk, hogyan adhatja le rendelését egyszerűen és gyorsan. Miután bejelentkezett, kattintson a jobb felső sarokban az új rendelés gombra. Ha több telephelyre szállítunk, az első legördülő menüben válassza ki, hova kéri a szállítást. A következő menüben automatikusan megjelenik a mai dátum. Ezután kattintson a rendelés gombra. Megjelenik az ablak, ahol ki tudja választani a kívánt terméket. Ha ismeri a termék nevét vagy kódját, írja be a keresőbe, majd kattintson a nagyító ikonra. A termék melletti üres mezőbe írja be a kívánt mennyiséget, és nyomja meg az Enter billentyűt. Ezzel a termék bekerül a kosárba. Néhány termék többféle mértékegységben is elérhető. Mindig figyelje a szerződhető készletmezőt. Előfordulhat, hogy nincs annyi készleten, mint amennyit rendelni szeretne. A rendszer csak a rendelés véglegesítésekor figyelmeztet a hiányra, ezért érdemes már itt ellenőrizni. Ha többet szeretne megtudni egy termékről, kattintson a nevére. A részletek új ablakban jelennek meg. A kosár tartalmát az ablak alján találja. Itt módosíthatja is a rendelését. A szállítás időpontján nem tud módosítani, és nem a rendelés napján történik a kiszállítás. Ha külön kérése van, írjon nekünk bátran e-mailt. A rendelését elmentheti vagy törölheti, ha még nem szeretné elküldeni. Ha végzett, kattintson a zárás és küldés gombra. Itt lehetősége van üzenetet is küldeni számunkra. Ha valamiből nincs elegendő készleten, itt hibaüzenetet kap. A terméket akár törölheti is. Fontos, hogy a rendelés nettó értéke elérje az 50 000 forintot. Ezután a rendelést el tudja küldeni, amely beérkezik rendszerünkbe, és mi feldolgozzuk.